Na, vissza is tértünk, kérem szépen, szóval akkor váltunk Rebekára. Rebeka pedig ugye itt áll liftnél, szóval ki fogjuk tudni venni belőle ezt a cuccot, amivel tovább tudunk haladni. Köszönöm szépen. Fú, ezt a részt de gyűlölöm, gyerekek, ne tudjátok meg. Nagyon-nagyon-nagyon gyűlölöm. Nagyon-nagyon very fucking much. Szerencsére itt már nem kell foglalkozni senkivel az égvilágon, szóval van lehetőségem egyszerűen csak beletömni ezt a szart. Úgyni. Remélhetőleg nem fognak annyira bántalmazni. Hó, na menjünk be! Ez gyűlöm! A kurva anyját, aki kitalálta egyébként, hogyha játék pluszban vagytok, tehát én nem először játszatok vele, akkor tökéletesen kurva jó a dolog, nincsen vele semmi baj. Anyád! Na végre. Tehát akkor tök jó egyébként, mert akkor... Caution, persze, bazd meg egy caution. Na mindegy. Még jók vagyunk. Hogyha... New Game Plus-ban játszatok, ne eszembe jut, hogy New Game Plus-ban játszatok, akkor teljes mértékben fasza az egész. Ugyanis akkor kaptok... mi az Isten az? Géppisztolyt. A géppisztoly pedig fasza. Hogy állok helyen? Még van egy, szóval akkor Billyvel gyorsan fölküldök neki egy mókát, oké? Okay? Kettőt, igazából ha már a kezemben van, akkor Billy megszabadult tőle, Rebecca pedig megkapja. Oké? Okay? Oké. Okay. Mehet föl, köszönöm szépen. Igen. Ez annyira idegesítő egyébként, hogy egyébként Rebecca is el tudja tolni a dobozokat például. Talán úgy emlékszem, hogy a szekrény az egyetlen, ahol nem tudott vele mit kezdeni. Illetve Rebecca is minden fegyvert tud kezelni, tehát ilyen probléma sincsen. Az egyetlen idegesítő különbség a kettő között, hogy Rebecca azt tud mixelni, Billy pedig nem. Tehát ennyi gyakorlatilag. Ezt addig kiteszem. Jó. És akkor még egy kört. Még egy kört. Elnézéseteket kérem, az inventory managementet nem én találtam ki, jó? Tehát ez a baj. Két külön emeleten vagyunk jelenleg. Ezt fölküldjük neki, hadd legyen boldog. Még nem fogom elhasználni, még nem fogom elhasználni. Kizárólag akkor, hogyha szükségem lesz rá, illetve bocsánat, biztos, hogy szükségem lesz rá, csak én még megvárom a következő részt. Az a biztos. És ez mocskos módon rohadék. Tehát azt akartam mondani, hogy a New Game Plus-ban, hogyha játszatok, tehát újra játszatok gyakorlatilag mentésről, akkor tök jó az egész, mert kaptok egy géppisztolyt, ami a következő résznél rohadtul jól jönne, de nincs. Nincs. Abszolút nincs. Innentől kezdve bukó. Nem küldünk. Ezt akarom fölvenni, babám, jó? Köszönöm szépen. Ugye ez az... Itt voltam, ugye? Jelenleg semmi. Tehát ez az a cucc, amivel nekem ki kell nyitnom majd a következő ajtót. Gyakorlatilag üzemanyag, hogy elinduljon ott egy gép. Semmi extra. Még hozzá... Őt nem bolygatjuk. Ide ezt berakjuk szépen. Igen, kinyit. Device is empty. Nem baj, mert én jól megtömöm. Na. Azért mondtam csak meg, hogy jó helyre álltam-e. Ez a fő kérdés igazából. Tökéletes. Gázt le. Rebi fut. Hál' Istennek nyitva hagyja az ajtót egyébként, hogy ez tök pozitív. Erre felemegem, mert úgysem fogok jönni, szóval tök mindegy. Anyádat! Vedd már föl, köszönöm. Futás, mielőtt még bármelyik föl kell... Menjél már anyádba azt! Futás! A kurva életbe, hogy... Analóg kar az nem mindig működik egyébként, az a baj, hogy mit én hiába nyom, amilyen tök lassan csigán elkezdi szépen oda menni, hogy dögölne meg. Na, itt pedig, itt fogom elhasználni majd a kulcsot. Természetesen. Fú, de utálom ezt a részt. Nem baj, nem olyan vészes egyébként, mint amilyennek elsőre tűnik. Egy forduló. Bocs! Hagyjál békén? Hogy állok? Úgy állok, hogy anyátok. Nem már!
Melyik kell még föl? Ezt mondtam nektek korábban is egyébként, hogy csak bizonyos animációknál lehet őket meglőni normálisan. A jó édesanyjukat. Na mindegy. Igazából nem ez. Az az egyetlen egy cucc kell nekem, ami rohadt nehéz egyébként megtalálni, tényleg milliméterre kell. Persze, hogy kósonban vagyok, köszönöm szépen, semmi probléma. Jelenleg még jó ez nekem. Itt pedig van ugye egy papíros, ami azt mondja, hogy BOV report. Bioorganic weapon, ugye? Research to date has shown that when the progenitor virus is administered to living organism, violent cellular changes cause breakdown in the system. Furthermore, no satisfactory method has been found to control the organisms for use as weapons. Tehát, hogy a jelenlegi kutatások azt mutatják, hogy a progenitor vírus, hogyha élő szervezettel találkozik, durva sejtváltozást okoz, és felborítja az egész rendszert. Ezen kívül nem találtunk megfelelő módszert, hogy az organizmusokat fegyverként használjuk és irányítsuk. Clearly greater coordination at the cellular level is essential to enable further growth. I conducted a number of experiments in an effort to find a breakthrough. This is my report. Nyilvánvalóan sokkal nagyobb koordináció kell sejtszinten, hogy elérjük megfelelő növekedést. Több kísérletet is végeztem, hogy megtaláljam az áttörést. Íme a riportom. Insecta! Azt mondja, hogy perhaps because these ancient animals have been genetically stable for millennia, when administered with the progenitor virus, they exhibited only explosive high energy growth and increased aggressiveness. It is extremely difficult to envision using them as BOW. Tehát így a rovarokról van szó. Valószínűleg azért, mert ezek az ősi állatok genetikailag stabilak voltak évezredek óta, amikor a progenitor vírussal találkoztak, csak hihetetlen mértékű növekedést és agresszió növekedést, méretbeli és agresszióbeli növekedést produkáltak. Nagyon nehéz őket elképzelni BOV-ként. Amfíbia. Injecting a frog with the virus resulted in an increase in leaping power and abnormal tongue growth. However, no change in mental ability was observed. Tehát amikor egy békát oltottak be a vírussal, az nagyon megnövelte az ugrás távolságát, és nagyon megnövelte a nyelv hosszúságát, viszont nem változtatott az agyi kapacitásán. Furthermore, an abnormal appetite resulted in the test subject randomly attacking all moving objects. Usefulness for BOW is limited. Viszont ezen kívül abnormális étvágya van, és a tesztalanyok bármit megtámadtak, ami mozog. BOV-ként használni limitált módon lehet. Mammalia, tehát ugye emlősök. The progenitor virus was merged with monkey cellular DNA, resulting in increased fertility. The resulting young exhibited improved aggressiveness and some increased mental capacity. As a side effect, visual power was lost, but this was offset by an improvement in hearing ability. Tehát ugye a progenitor vírust, amikor sejtszinten találkozott egy majom DNS-ével, nagy termékenységet okozott. A születendő utódok kifejezetten agresszívak voltak, és megnövelt mentális képességekkel rendelkeztek. Mellékhatásként a látásukat elveszítették. Látásukat elveszítették, viszont ezáltal megnövelt hallásuk van. Szóval ezek a rovarok majd meg elvileg el lehet sétálni mellettük, hogyha nem vagyunk hangosak, nem tudom. However, they were unsatisfactory as weapons. It does seem that no progress can be made without making humans the base organism. Viszont a fegyverként való használatuk nem vezetett, nem volt kielégítő. Úgy tűnik, hogy megfelelő haladást csak akkor tudunk elérni, hogyha embereket használjuk alaporganizmusként. Hát igen, teljesen egyértelmű egyébként, mi mást bakker, tehát na nem, mint egyébként az ember lenne az evolúció csúcsa, nagyon sok szempontból, na mindegy. Szóval, most akkor nálam van, kérem szépen, ez a cucc, ezt pedig vissza kell küldenem Vilmosnak. Azután, amikor azt mondtam, hogy nem jövök többet ide, muszáj ide jönnöm, mert hogy Vili az sajnálatos módon csak és kizárólag ezzel fogja tudni kinyitni majd a ládát. Gyerünk. Ládát? Ajtót. Miért ládát mondok, Bakke? Miért ládát mondok? Na mindegy. Gyerünk. Igen. Valamit leküldünk a konferencia szobába, méghozzá ezt. Köszönöm szépen. Igen. Most gyorsan váltunk Vilire. Gyerünk.
Willy pedig kurva jó fejleszt, és visszaküld nekünk némi gazt. Jó? Vagy sprét. Az van kéznél most. Tökéletes. Jó, csak hogy Rebecca az neka Oceanben legyen, bakke, mert szinte minden alkalommal rohadt hunterök egyébként megtépnek, szóval annyira nem élvezem a dolgot, ez van. Köszönöm szépen, és akkor visszaküldünk Rebinek egy kis gyógyító mannát. Igen, küldünk vissza. Úgy sem fogom tudni magammal vinni, szóval innentől kezdve annyira teljes mértékben tök mindegy. Használjuk el, jó? Használjuk el. Úgyni. Rebekával gyorsan gyógyítunk egyet, mielőtt még tovább haladnék. Meg is van, köszönöm szépen. Újjuk le magunkat. Helyem az mennyi van? 2 még van, szóval teljes mértékben fasza vagyok. Nézzük Billit. Azt mondja, hogy Billy pedig akkor föl fog tudni venni még elvileg valamit. Hagytam egyáltalán még itt. Ott van még egy ilyen izélnövény, kombinált növény, szóval azt még föl kéne venni valamilyen úton, módon vagyok már. Édes faszom. Nem tudom, említettem már, hogy utálom egyébként ennek a játéknak az ilyen inventory rendszerét? Tökéletes. Na most én hagytam kint ugye még mi a fejét, ugye egy gránátvető, de jelenleg azon nem fogok tudni foglalkozni, rohadtul nem érdekel. Nem. Először is ezt szépen így elhasználjuk. Úgyni. Gránátvetőt azt pedig beviszem magammal. Itt pedig még egyszer működik. Igen, megadjuk a kódot. Ami pedig, ha jól emlékszem, emlékezzek jól, azt mondja, hogy 4, 8, 6 és 3. Ja, oké, nem voltam ennek biztos hirtelen. 4, 8, 6, 3, ugye ez az egyik fájból derül ki igazából, hogy hogyan volt. Tehát ugye benne volt az, hogy, ja, cutscene. Maybe I could use this. Rebecca here, over. Billy, I found something here that might make you happy. It's an aerial cable car. Really? That's great. Now we can get out. Yep, let's regroup as soon as possible. Over. Roger. Na, most ugye akkor... hol is tartottam? Hű, vagyok, nem tudom hol tartottam, elvesztettem a fonalatmenet közben, na mindegy, bocsánat, elnézést. És akkor most történnek dolgok. Na, szóval a következő a helyzet, hogy egy Rebekánkkal akkor fogom magamat és kimegyek. Vissza kell mennem abba a terembe, ahol ugye elhagytam a húgsátot. Elhagytam, leraktam. gyerünk. Ez is jó móka lesz. Itt vagyok, vagy... Ja, még egyel vissza, oké. Valamit akartam mondani, na mindegy. És akkor innen megyünk be. Most ugye Willy az ugye oda tolt nekünk egy lépcsőt, ami egy totálisan tök jó dolog. És most akkor ugye ki is fogjuk tudni használni, hogy megyünk tovább. Van elég helyem? Van elég helyem, kiváló. Akkor húgsátot azt viszem magammal, aztán majd mindjárt rendezkedünk egy filmossal, tökéletes. Szóval akkor nézzük csak. Igen, majd ott is majd el fogok követni egy pár dolgot, miután itt végeztem. De anyálat, már utálom ezt a kurva kamerakezelést, komolyan mondom, tehát egy... A kamerakezelés, vagy a fix háttér és az analóg irányítás nem jön össze. Soha, sehol. Mindenhol egy kurva katasztrófa, főleg, hogyha ilyeneket raknak bele. Szóval egy kicsikét most átrendezzük a dolgokat. Első körben ezt azt mondja, hogy ezt megtöltjük. Nézzük csak Willynél. Hűha! Oké, akkor mielőtt tovább mennék, valahol én kitettem a magnum lőszereket? Nem hoztam magammal, nem áll bakker. Mi a franc?
Mi a rosszabb, gyerekek? Nem hoztam magammal lőszert? Na, itt valami nagyon-nagyon nem kerek. Hol a francban van? Valahol van Magnum lőszer, amit nem hoztam magammal? Az totálisan tök jó. Ja, very fucking úgy tűnik, hogy én azt valahol elhagytam. Jézusek! Csak egy tipp, mindjárt megnézzük, egy gyors tipp igazából. Aztán, azt biztos is te, hogy el nem hagyom, jó? Tehát akkor Facility Basement, Training Facility, ugye elvileg itt vagyok. És akkor nem. Behagytam a templomban, vagy hol a francban? Nem. Facility Basement. Nem. Nyet. Akkor valamit nekem nagyon-nagyon nem stimmel. Biztos is te, hogy van valahol egyébként Magnum lőszer, amit elhagytam. Ott is van, bakker. Labor első emelet. Szélszobába. Én barom állat kiraktam. Jó, oké. Akkor elvileg most basementben vagyok, akkor kinél van hely? Nálam nincs. Billy? Te mész, jó? Tökéletes. Édes faszom, bocsánatot kérek mindenkitől. Apró kis baki. Nem erre, hanem a másik irányba. Majdnem ott hagyom a Magnum lőszer, csessze meg. Édes faszom. Ez azért na. Jó, tehát azért mindennek van egy határa. Van az, amikor ott hagyunk Magnum lőszert, meg van az, amikor nem. Ez a nem. Nem, biztos, hogy nem. Itt valahol, nem? Most az milyen szép szoba akkor? Azt valahol máshol elhagytam, vagy? Ó, csezet, tudom. Ja, ez a templom, bassza meg. Na. Elnézéseteket kérem, hogy apró kis kitérő, jó? Tehát nem volt szándékos, nem fog sokáig tartani, nem fogok tökölni vele, csak gyorsan bemegyek, kijövök. De milyen jól kijövök, ha bemegyek. Ezért figyeljetek mindig oda, hogy hol milyen tárgy van, jó? Tehát tényleg a tárgy mennyi... Furcsáltam is basszus, hogy mondom, nem szokott lenni nekem ennyi helyen, mondom, valami nem stimmel. A Magnum lőszer az meg rohadtul fontos, jó? Tehát a későbbiekben is ugye le fog teríteni egy darab lövéssel egy darab Huntert, illetve kurvára hasznos máskor is, szóval... Ja, véletlenül is. Jó van, akkor nem gondoltam, hogy ide is jönnek, de mindegy. Hagyjál békén, pénisz arcú. Remélem itt is lesznek. Nem akartam visszajönni ide. Elvileg itt lesz. Ja, ott is van. Bocsánatot kérek, jó? Tehát figyeljetek erre, jó? Véletlenül se pakoljátok ki a dolgokat úgy, hogy nem veszitek föl. Nézzük csak. Te jössz velem, oké. Most a tuti. Jó. Igazából Rebekával kettő darab kört fogok megtenni összességében. Jó? Tehát csak, hogy boldogok legyünk. Kicsit macera, de próbálok arra menni, hogy lehetőség szerint ne kenjék el a számot. Nem mindig sikerül sajnálatos módon. Úgyhogy akkor most... Brains. Lift. Ebbi majdnem katasztrófa lett. Jó, kapunk később is egyébként. Nem túl nagy számban, de kapunk. Viszont azért 9 darab lőszer az 9 darab lőszer. Jó, tehát jól akkor 17-ig lesz fölpumpálva összességében? Nem vagyok benne biztos. Elnézést kérem, ez emiatt a kis kitérő miatt. Előfordulni a legjobb családban is, jó?
inventory managementnek hívják, amikor szopat minket a játék. Szóval. Először is, akkor bejövök ide. Gabivel szépen elrendezzük a dolgokat, aztán majd menet közben még a következő kör előtt szépen kijövünk. Először is akkor Rebecca, te kapsz tőlem, azt mondja, hogy egy ilyet, jó? Nem, mert messze vagyok, akkor nem kapsz. Ez a baj ezzel a cuccel egyébként. Na szóval akkor most Magnum lőszer az maradhat Billynél. Én ezt most átadom szépen Rebekának méghozzá ezért cserébe. Oké, Rebecca pedig fogja magát és ezt szépen lerakja egy kicsit. Okés? Okés. Most összességében kettő kört fogok megtenni. Meg is van. Egyszer. Aztán pedig akkor fogom magam és följövök itt a hooksettal. Itt még nem jártam. Többet nem is fogok egyébként. Nálam van a shotgun lőszer, vagy nincs nálam? Nincs nálam, persze, mert egy kis pénisz vagyok. Szóval ott van shotgun lőszer, amit mindenképpen ki fogok majd használni. Jelenleg csak ezt fogom beletömni, de aztán meg szépen lerakom a többi cuccot. Kicsit rendezgetnem kell, hogy mi maradjon nálam, meg mi nem maradjon nálam. Jó, tehát akkor jelenleg ezt így itt hagyom, köszönöm. Nem. Nem akarok leugrani, köszönöm szépen. Hanem fogom magamat és szépen tudjátok, hogy leszarom húgsát, itt maradt igazából kohatú nem fog kelleni már. Kellene, hogyha trükköznék, de most már nem trükközök, jó? Tehát ez volt az utolsó alkalom, hogy használtam a húgsátot. Többet nem kell. Tehát, ha szeretnétek elkerülni valami balhét, akkor nyugodt szívvel lehet még használni, én nem szeretnék, jó? Tehát akkor a következőt fogjuk csinálni, hogy lefutunk ide és inventory management van. Jó, tehát jelenleg most, ami nekem fog kelleni Rebekával, a shotgun lőszerek. Na gyerünk akkor, azt mondja, hogy kell nekem a shotgun lőszerek, akkor Billy mit adjon még ide nekem? A pisztolyt adja ide nekem, a lőszerekkel együtt. Jó, az így tökéletesen megfelel. Add ide a többit is, jó? Rendben van, akkor Billynél maradnak ezek a cuccok, ugye? Tehát akkor pisztolypuska nálam. Billyt kiszaladjuk a gránátvetőért, oké? Nem, bocsánat, Rebekána még ez is ott marad. Úgyni. Nem sok helyen fogom már használni, kettő összességében, de az teljesen fasza. Élettöltő van nálam, vagy nincs? Persze, hogy nincs. Billyvel ezt itt hagyjuk, és akkor szépen Billyvel kimegyünk tovább, jó? Továbbra sem erre kell menni, és akkor már csak gyakorlatilag a gránátvető az, amit nekem ugye föl kell szednem még pluszba. Hogy azt kihagytam, és azt véletlenül sem hagyjátok el, jó? Tehát a gránátvető kell. Most nézem meg, hogy bakker, szerintem legalább egy ilyen 6-7 perc csak futkosok a cuccok után. Húrva idegesítő. Ezt azért tényleg megcsinálhatták volna jobban egyébként, nem értem miért, na mindegy. Szóval nézzük csak. Oké, rendben, az Rebekánál marad, jó. És akkor most pedig, nézzük csak, gránátvető Billynél. Azt mondja, hogy shotgun ott marad. Valamit én rohadtul nem igénylek most. A pisztolyt azt szerintem ott hagyom nála a gránátvetővel együtt. Nekem jelenleg kell a shotgun. És akkor fogok kapni még egy... Elvileg ez így tökéletesen jó. Remélhetőleg nem fogom elszúrni az egészet. Úgyni. Come on! Ja nem, maradj el. I'll go check over there. Álljál le, jó? És akkor Rebekával pedig fölveszük szépen az élettöltőt, úgyni. Meg is van.
jövök fölfele. Ha valaki bátor egyébként, akkor nem kell neki ilyenekkel szórakoznia. Én szórakozok. Igazából, bocsánat, a létrán kell fölmennem. Mondom, én analóg irányítás egy katasztrófa. Szóval, most, hogy elrendezkedtünk, ugye. Következő a helyzet, hogy pont gondolkodom rajta, Banyek, hogy arról hat anyját, nekem kelleni fog, bakker, az a kurva élet. Kelleni fog a pisztoly, francba. Nem baj, ezt akkor letesszük ide. Bocsánat. Oké, átadtuk, és akkor a puska az pedig... ez marad így Billynél. Jó. Na, akkor most pedig fogom magamat és Rebekába visszamegyek. Most már esküszöm, tényleg az utolsó pillanatok fognak jönni. Sőt, leszek olyan rohadtul jó arc, hogy inkább kicsikét meghosszabbítom most ezt a részt, csak tényleg legyen már meg, amit szeretnék, jó? Csak történjen már meg, oké? Tehát úgyis már lassan közelítünk a vége felé, most már nem fog problémát okozni, hogyha kicsikét tovább húzzuk, és nem fél órán keresztül. Remélem nektek sem, bocsánatot kérek mindenkit, aki nagyon-nagyon pöcsölt. Szóval, most itt följöttem, mielőtt még tovább mennénk, én fogom magamat ezt itt első körben... Ez kell, bocsánat. Első körben ezt így. Leave, yes, igen. Egy gyors mentést azt még eszközölök, mielőtt még a következő résznek nekivágok, mert mocskos módon utálom, bocsánat. Na, szóval akkor őt pedig szépen kipakolom, meg is volt a mentésünk, így van, köszönöm. Ezt akkor fölveszem, igen. Ez jó lesz. Csak ugye itt fogok tudni bejönni, ugye most már kinyitottam szépen. Ott van a hookshot, ott van ugye az a szar, itt már fölvettem ugye, szóval nincs erre szükségem. Ez az utolsó eleme annak, hogy én ezt itt fogjam magamat és szépen bepakoljam, nincs erre helyem ugye. Szóval gyorsan kipakoljuk akkor mondjuk a... Így van. Ezt gyorsan a helyére tesszük, gyerünk, azt vette föl, tökéletes. Output plug, ugye? Output plug az nekem kelleni fog ahhoz, hogy itt... Azaz, elindítsunk dolgokat, ez jó lesz. Fú! Ha van vonatunk, szóval... Uksát nem kell. Pisztolylőszer annál inkább tökéletes. Azaz. És akkor elvileg ugye... Ha mindent jól csináltam... Miért ne csináltam volna jól? Azon gondolkodom, hogy kell nekem a... Nem. Egy valamit nem csináltam jól. Hogy én átpasszolom szépen a puskát Willinek. Jó? Ezt az egyet még elfelejtettem gyorsan. Miért még tovább mennék, ja. Tényleg nincs erre jelenleg szükségem, szóval akkor most exchange. Ezért nem volt nekem helyem, oké, és akkor ezt is megkapod, jó? Ez jelenleg nem kell, köszönöm szépen. Tökéletes. Pisztoly ez. És akkor mehetünk mókázni, jó? Menjünk mókázni. Na, ezt a pöcsöt, ezt nagyon-nagyon nehéz megölni igazából, hál' Istennek nekem is nehéz. Mennyire szarul állok? Rendkívül, kóson be. Menjél innen, hagyjál békén. Gyorsan.
Még nem vagyok dangerben, ugye? Még nem, ami tök jó. Meg akkor lassabb vagyok. Most az a igazából, hogyha nem kap el, azt sokkal jobban szeretem. Bázd meg már. Oké. Itt mindenképpen akartam magamnak egy tiszta utat, jó? És ami tök jó, hogy most akkor... Most már dangerben vagyunk, tök jó? Ezért hagytam magamnak itt egy élettöltőt, jó? Ezért hagytam magamnak egy élettöltőt, hogy most ezt fogom magamat is szépen beáldozom. Úgy, né? Mehetünk tovább. Most pedig ugye ismételten föl kell mennem. És visszatenni szépen a helyére, mert ugye kiiktatták az áramot, vissza kell tennem és... tovább megyünk, jó? Oké. Úgy, né? Itt már nincsen semmi. Mindent kipucoltam, mindent is kipucoltam, köszönöm. Ez itt kiesett, van itt egy pár kukacka, ugye? Ezt szépen így össze tapicskoljuk, mert az mókás, ugye? Fölösleges egyébként, de mindegy, szeretünk tapicskolni, ugye? Kukacokat. Megvan, azaz. Szerencsére igazából inkább csak kellemetlenek, mint fájdalmasak, szóval annyira nem kell foglalkozni a végkimenetellel, de mindegy, ez így tökéletesen jó. Na, meg is vagyunk. Húsát szia! Dögöljé meg! Egyetlen egy hely van még, ahol én fogom használni egyébként ezt a... Mi az Isten? Használhatjátok később egyébként, hogyha szeretnétek nyugodt szívvel, lesz még üveg meg kanna. Tehát nyugodtan használhatják még a Molotov koktélt, én nem fogom. Jó, még egyetlen egy helyen, és ezek ki is fújt. Ezt mondom, odafele futok és fordul egyet, jó? Tehát... Alternatív irányítás nem erre lett kitalálva, kérem szépen, megyünk tovább. Vajon hova visz? Ez a helyszín ismerős lehet majd mindenkinek. De tényleg. Van, először is itt van nekünk egy magnumunk. Ez mindenképpen fog kelleni. És... irány. Ha valakinek esetleg ismerős, akkor ugye labor kész. Ha valakinek esetleg ismerős a helyszín, most gyakorlatilag a Resident Evil 2-ben látott, főleg a B-küldetésben látott helyszínekre fogunk jönni. Jó, tehát semmi meglepő ne legyen benne. Itt van ugye 2 darab zöld növény, ezeket szerintem el is viszem magammal biztonság kedvéért, mert azért lesznek meglepetések menet közben. Köszönöm. Csak hogy biztos legyek benne, jó? Csak hogy biztos legyek benne. Ezért mondtam, hogy a piros növényeket igazából akár ezeket is összekombinálhatjátok, hogyha szeretnétek, jó nyugodt szívvel. Nekem viszont most nem ez fog kelleni, hanem az újdonsült barátom, oké? Okay? Úgyni. Na most, hogy van magnumunk, most már egy kicsikét könnyebb lesz a dolgunk, jó? Tehát semmi meglepő nincsen benne. Oké, és gyerünk. Na most, itt pedig ugye 2 darab helyre tudunk menni, ezt még megmutatom mindenképpen. Az egyik az itt van, le tudunk menni liftre, hogyha valakinek rémlik esetleg, akkor Claire B, Leon B. Leon B-ben is igazából, ugye itt találkoztunk Mr. X-el, ismerős lehet a helyszín, jó? Tehát... Nosztalgia van gyerekek, pedig technikailag ez az előzmény, jó? Tehát ezt legalább következetesen megcsináltak, hogy Rebecca az 24 órával korábban ott járt. Na most ez a rész ez jó lesz, úgyni, egyetlen egy dolgot felszedünk. Köszönöm szépen, megvan egy ilyen kulcs, train kulcs. És akkor ami pedig nagyon fontos, hogy itt jön 2 darab pénisz. Egyik pénisszel megbeszéljük, 2-es pénisz. Egy-egy lövéstől eldőlnek, jó, és akkor nem kell rizikózni azt, hogy valamelyik megharapsz. Ezért akartam mindenképpen magnumot magammal hozni. Tökéletes. És innentől kezdve ugye senki nem fog minket zargatni az égvilágon, teljes mértékben fasza. Hát csak mi tapicskolunk, ugye? Ez volt az a rész, amíg a monitor is ott volt egyébként, Mr. X-et láttuk ugye itt, hogyha jöttünk. És nagyon para volt egyébként, őszinte megmondom, a remake ilyen szempontból nekem egy kicsikét zavaró volt, mert szerintem kicsikét túltolták, pont az volt benne az eredetileg nagyon-nagyon fasza, hogy ja, ezeket azért felszedjük.
pont az volt szerintem benne eredetileg nagyon-nagyon fasza, amellett, hogy itt egy térkép van, hogy nem üldözött minket végig az egész világon, bakker, jó? Tehát először is fogom magamat, és szépen itt a kulcsot elhasználom. Úgyni. Ez is ismerős lehet mindenkinek, ugyebár? Némi pisztolylőszer. Arra nem tudunk tovább menni. Itt van egy kis... Nem. Mondom én. Van itt egy kis spré. Helyen, hogy állok? Pont nincsen elég, de mindegy. Szóval itt is van egy kis spré, hogyha valaki szeretné. Így van. Méghozzá azért hagyom itt, mert most viszont már... Gondoltam, ezt azért megmutatom nektek mindenképpen, hogy itt is van egy ilyen helyszín, és akkor most pedig fogom magamat, és szépen mentek egyet.